Szervusz! Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon ismét, nagyon örülök, hogy itt vagy. Egy torcsit fogok elkészíteni, amihez használok krumplit. Egy olyan 3-4 darab krumpli, 2 darab fokhagyma lesz hozzátéve. Én fokhagymásan szeretem. Fogok hozzátenni majd lisztet, teszek hozzá tárkonyt, borsot és sót. Na most az első lépés az, hogy lereszelem a krumplit. Nagy lyukú reszelőn szoktam reszelni, nem kicsin, de lehet kicsin is. Ups. Jó. Bent lehagytam a vízben, mert hogyha nem hagyjuk bent a krumplit a vízben, akkor megbarnul közben a megtisztítás és a felhasználás közötti időben, és emiatt egy picit csúszik. Kész is lesz. Nagyon-nagyon jó ez a kis tocsni, mert én ma salátával fogom enni, tehát a helyes ételtársításnak a szabályaihoz ragaszkodva. Ugye krumplit ehetek zöldséggel, című történet. Jó, és akkor a fokhagymát viszont a pici reszelőre szelem, a kis lyukon. Igen. Szépen. Oké. Jó, és akkor teszem hozzá a sót. Hát, szeretem a sós, ugye egy jó teáskanállal. Hozzáteszek egy pici tárkonyt. Imádom a fűszereket. Borsot. Ezek mind az egészséget szolgálják, ezek a fűszerek. És akkor jön hozzá, picit összekeverem, de lehet, hogy villával kellemesebb lesz. Ups. Így. És akkor általában a szabály az, hogy ahány krumpli, annyi kanál liszt kell hozzá. Ez egy általános szabály, de attól is függ, hogy mennyire gyorsan csináljuk, mennyire leveteleztett a krumpli. Szóval ilyen. És akkor ez a szabály most meg is állja a helyét, mert már is összeállt. Nem kell hozzá tojás. Én nem szoktam legalábbis. Hát aki úgy gondolja, hogy tesz hozzá, azt tegyen. Mert a krumpli keményítője az össze fogja tartani. És akkor most ezt itt hagyom, és készülök a sütéshez. Jó, akkor most azt hiszem, hogy az olaj felmelegedett, de megnézem. Teszek egy próbát, igen, tökéletesen felmelegedett. És akkor csinálok ilyen kis kanál, tehát így kanalakkal, ilyen kupacot, egy kanállal leteszem, és így lenyomkodom. Körülbelül egy kanálnyi kupacot, és így ide szépen így lenyomkodom. Picit visszaveszek a hőmérsékleten, hogy ne gyorsan süljön, mert egy ilyen gyönyörű aranysárga színt kell, hogy kapjon elvileg. De hogyha nagyon gyorsan sül, akkor inkább barna lesz, mint aranysárga. Hát ilyen 2-4-6 darab jön ki belőle, ebből a 400 krumpliból.
Természetesen mindenki szorozza fel a család nagyságának megfelelően a mennyiségeket. Így, gyönyörűen, rendben. Picikét az egyik oldala megsült, hát nem teljesen, de azért most megfordítom, hogy a másik fele is tudjon egy kicsit sülni, és akkor utána majd még egyszer visszafordítom. A vége felé már egy kicsit még adhattok rá egy kis kakaót, hogy gyorsabban vegye fel az aranysárga színt, vagy az aranybarna színt. És akkor kiszedtem egy ilyen papírtörlőre, így néz ki. És akkor tulajdonképpen úgy kell kinéznie, hogy egy ilyen ropogós. Tehát, hogy amikor így ezt a részét így szuper ropogóssal lehet elkészíteni. Tehetsz rá mártogatóst is, de momentán nekem nincs itthon tejfalam, úgyhogy emiatt fogok rá reszelni egy kis sajtot. Így né. Gyönyörűen. Szuper. És akkor megdíszítjük egy kicsit bébispenóttal. Még a salátához majd fog jönni a bébispenót, amit egy következő receptbe fogok bemutatni. Jó étvágyat kívánok! Remélem tetszett a recept, és amennyiben tetszik a receptem, vagy amit csinálok, akkor szíveskedjél lájkolni, kommentelni, a feedbackemnek nagyon jól tenne, és a lelki világomnak is szintén. Köszönöm a figyelmedet, szervusz! Minden jót, jó egészséget!